Sziasztok, sziasztok! Én Szega781 vagyok, és ez egy olyan videó lenne, ahol segítséget szeretnék kérni tőletek. Ugye nekem adódott egy olyan gondom, hogy csináltam egy ilyen Steam Guard, nem tudom, Guard lehet, hülyén ejtem ki, bocsánatot kérek, nem tudom kiejteni. Ilyen Steam Guard hitelesítő kódot, hogy telefonon meg tudjuk hitelesíteni a trade-et, például Cségóba, vagy mit tudom én. Mi ez a lag, nem tudom, vagy csak nem laggolna, mindegy. Ez teljesen mindegy, ennyi baj lenne legalább, hogy laggolna. És ugye én arra a számra csináltatom, hogy arra jöjjön a mindenféle kód. De én azt a számot, telefont elhagytam. Ugye a telefon az meglett, de a szám, azt sajnos szerintem kivették és eldobták. Na, és ugye újra kéne rakni a gépemet, és így nem nagyon merem, mert hát azért mindjárt megmutatom, játékok, Cségó, Daisy, Spin Tires, a Team Fortress az ígyes, te Ive, az fogalmam nincs, mennyi, azt is csak így kaptam valami újsághoz, hogy nem tudom. És ugye, hogy én ezt újra rakom, akkor ahhoz, hogy belépjek, e-mailben nem kapom, így küldne SMS-be, csak ugye nekem nincs meg. Supportnak, vagy nem tudom mi is az, írni nem tudok. Én hülye, a helyreállító kódot nem írtam le. Az is valami R betűvel kezdődik, mindegy, az fogalmam nincs. És ugye egyszerűen nem tudok, és ugye e-mail nem tudom, hogy kéne eltávolítatni, vagy számot megadni, mert mindenhez arra a telefonszámra a régire küldeni. Csak ugye én azt elhagytam. Na. És most nem tudom, már próbáltam azt is, ugye nem mondtam supportnak, valami nem tudok kiírni, mindegy. Tehát már rámentem egy olyanra, hogy elhagytam, vagy eladtam a telefont, ez Steam, Guard, stb. Hát elhagytam, meg eladtam, de azért még arra küldenék a kódot, amit én elhagytam. Hát de ott van, hogy elhagytam azt a számot, akkor csak nem tudják, hogy e-mailbe kéne neki elküldeni, mert elhagytam. Na mindegy, és én ebben szeretnék tőletek segítséget kérni, azt nagyon, de nagyon, de nagyon megköszönném, ha valaki tudna benne segíteni. De ennyi lenne a videó, remélem tudtok segíteni, sziasztok!